Én máshogy kezdem. Jó. A kép struktúrájával foglalkozom. Én eredetileg festő vagyok, és ma is legjobban a kép műfaja érdekel. Az érdekel, hogy a kép hogy tud térbe lépni. A képnek a térbe lépése történt meg a Debreceni Egyetem kapuzatánál, de hogyha nem egy ilyen monumentális műről van szó, akkor is megpróbálom azt a teret, amelyet egy kép megalkotni képes, ezt kinyomozni, hogy hogyan történik ez. Amikor ezekkel a pálcikákkal dolgoztam, tehát térmodelleket csináltam, térbe jelenítettem meg azt a képteret, amely a síkban amúgy is megvan. Ennek a képtérnek egy intenzívebb formája a perspektíva használata, hiszen maga a táblakép mai műfaj és a perspektíva által jött létre. A képnek a terét igyekeztem és igyekszem ma is megcsinálni. A kapuzatot statikailag is meg kellett alapozni. Ugye ez egy építészeti mű lett végül is. Ehhez az kellett, hogy olyan stabilan álljon, mint az épület többi része, és ezért betont használtunk, betonmagot, amelyet előre patinált rézzel borítottunk. Korcok megtervezésénél visszamentem a régebbi munkáimhoz, amikor még pálcikákkal dolgoztam, és egy ilyen geometria alapján szerkesztettem meg azokat a korcokat, amelyek az egész kapuzatot borítják. Ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen két mű van egymáson.